Talmácsi Gábor, aki hamarosan ráfordul a célegyenesre, megszerzi idei harmadik futamgyőzelmét, és Assen után ismét egy olyan pályán tud győzni, ahol korábban már volt győzelme. Már ünnepel, ebben a pillanatban megszerzi a győzelmet, Bradley Smith bejön másodiknak, Corsi van egyelőre a harmadik helyen, és lehet, hogy Cortese még megvicceli ott a végén. Na hát ez nagyon-nagyon érdekes, hát van a Cortese szilárdjékból bújt ki, de nem mutatják valamilyen oknál fogva nekünk, ugye itt mindig lehet látni ilyenkor a pillanatnyi eredményt. Corsi a harmadik. Corsi a harmadik, így Simone Corsi, aki 3 ponttal vezetett a világbajnoki pontversenyben Talmácsi Gábor előtt, jönnek a szurkolók, jönnek az ünneplők, Stefano Favaro pedig oda megy és gratulál Maurinak, hogy sikerült egy újabb győzelmet szerezni. Na azt akarom mondani, hogy 16 pontot kapott Simone Corsi, 9-szel többet szerzett Talmácsi Gábor, és akkor így igaz az a megállapítás, amit mondtam, hogy 6 pontos előnnyel vezet az utolsó, a zárófutam előtt Talmácsi Gábor Simone Corsivel szemben. Bradl pedig nem szerzett pontot, és így az ő 6 pontos előnye az 19 pontos hátránnyá vált.